Pár órája értem haza az új Ákos film, az Ember maradj megtekintéséről, úgyhogy friss élményekkel felvértezve, véleménnyel érkeztem, elmondom nektek, milyen lett a film, kinek érdemes megnézni, kinek nem érdemes megnézni, menjetek vagy kerüljétek, magyarul pocsék lett vagy zseni. Hisz a rétalkat nézed. Edittel lehetőségünk nyílt jócskán a premier meg mindenféle sajtóvetítés előtt megtekinteni ezt a filmet. Egészen pontosan pár órája egy olyan vetítésen, ami gyakorlatilag egy technikai beállás volt egy moziban, ahol vetíteni fogják többek közt ezt a filmet, és az alkotók elmentek oda megnézni, hogy a képrendben van, hangrendben van, stb. Tehát egy ilyen technikai vetítés volt, és erre volt nekünk szerencsénk Edittel ellátogatni. 10-15 évvel ezelőttig én nagy Ákos rajongó voltam, tehát én nagyon szerettem az ő gondolatait, nagyon szerettem az ő érzelemvilágát. Aztán az elmúlt, nem tudom, 10-15 évben valahogy elkezdtük elkerülni egymást. Mármint, hogy nem ismerjük egymást, csak úgy, hogy én elkezdtem másokat nézni, hallgatni, ő pedig zenélt ugyanúgy, és valahogy egy kicsit úgy eltávolodtunk egymástól. És amikor érkezett a felkérés, hogy véleményezni a filmet, akkor pontosan ezen gondolkoztam, hogy milyen szemszögből, milyen szemüvegen keresztül fogom én ezt nektek tálalni, ugyanis egykori Ákos rajongóként apostrofáltam magamat, úgyhogy arra gondoltam, hogy megnézem, hogy mi az, amit az én korosztályomnak tud adni ez a film. A film egyébként egy portréfilm. Úgyhogy nekem az második gondolat a fejemben az volt, hogy két dolgot nagyon remélek ezzel a filmmel kapcsolatban, hogy nem lesz ilyen dohos, molyszagú, amikor 2-3 nagy gondolkodó egy bőrkanapén ücsörögve, egy kicsi szivarfüstben megpróbálja megfejteni az élet nagy kérdéseit. Nyilvánvalóan Ákos személye nagyon megosztó Magyarországon. Tudjátok nagyon jól, ezen a csatornán nem szoktam aktuál meg pártpolitikával foglalkozni, most sem teszek másképp, viszont nyilvánvalóan Ákos eszmeisége az egyik oldalra nagyon összecseng. A második kérdés tehát az volt bennem ezzel kapcsolatban, hogy vajon hogy jelenik meg Ákos ideológiája, Ákos szellemisége és adott esetben Ákos aktuális politikai vonatkozása. Az én számízének akkor esne jól, hogyha nem lenne benne aktuál politika, és mondjuk nem arról szólna, hogy Ákos mekkora zseni. Amit nyilvánvalóan mi, akik szeretjük, így gondoltunk, vagy így gondolunk a mai napig, aki pedig nem szereti, ő meg pont az ellenkezőjét gondolja. Egy valamiben azonban mindkét tábor megegyezik, hogy Ákos személye megkerülhetetlen gyakorlatilag a magyar könnyűzenében, és a helyzet az, és most picit előrehozom a konklúziót, hogy aki nem tudja végignézni a teljes videót, az is tudja meg, hogy végül is mi lett a konklúzió. Ez a film, gyerekek, ez nem egy portréfilm. Illetve de. Szóval nem. Hatása alatt vagyok, még ne haragudjatok. Az Ember maradj gyakorlatilag egyszerre tudta megújítani az általam ismertnek vélt portréfilm műfaját. Egyszerre tudott egy olyan embert bemutatni, aki eddig a nem tudom 30 sok éves pályafutása alatt iszonyatosan védte a magánéletét, ezáltal nagyon érdekes volt a közönség számára, többek között nekem is, hiszen például a felesége szinte soha nem jelent meg, soha nem nyilatkozott a családi életéről, szüleiről, nem nagyon mesélt nekünk, és most ezek megtörténnek. Tehát gyakorlatilag egy olyan Ákost látunk, aki egy ember, és ez a legfontosabb pozitívuma talán a filmnek, hogy egy embernek a portréját látjuk, aki mellesleg Kovács Ákos. Nekem ez a fajta megközelítés iszonyatosan tetszett. Azt tudni kell, hogy ugye Edittel együtt néztük a filmet, Edit is szereti Ákost, nem volt annyira őrült Ákos mániás, mint én. Ő gyakorlatilag az Ikon albumtól volt képben, hogy ki ez az úriember, viszont hát voltak ellenérzései, fogalmazunk így Ákos személyiségével kapcsolatban, és azt mondta a film végén, hogy ez teljesen leomlott.
A filmet Kriskó László rendezte. Róla tudni kell azt, hogy azért az elmúlt sok-sok évben több száz videoklip van a háta mögött, tehát én ebből azt szűröm le, hogy nincs messze tőle, nem áll messze tőle témailag egy zenésznek a bemutatása. Több vágója volt a filmnek, egészen pontosan 2. Pós András és Csillag Manó. Az a Csillag Manó, akinek ismerős lehet a neve, hiszen ő egy Oscar-díjas magyar vágó. Tehát a Mindenki című rövid filmet, amiért annó én ugyancsak rajongtam, azt ő vágta. Szóval adott nekünk egy rendezőnk, aki nagyon-nagyon otthon van a videoklippek világában, adott nekünk egy Oscar-díjas vágónk, és adott nekünk az Ákos sztori. És azt kell mondjam, gyerekek, hogy ez egy olyan háromkomponensű koktél lett, ami hát párját ritkítja. Ugye úgy érkeztünk meg Edittel a moziban, hogy nekem volt egy prekoncepcióm, azért elég szöröstökű vagyok ebből a szempontból, jártam már néhány filmbemutatón, nagyjából tisztában vagyok a magyar filmgyártással, és tudom azt, hogy melyik filmtől mit lehet várni, és itt is voltak prekoncepcióim nyilvánvalóan. Elindult a vetítés, és a harmadik másodpercben omlott össze a prekoncepció. Egyből egy olyan erős nyitással kezdünk, ami abban a pillanatban romokra zúzta az én előítéleteimet, az én képzeteimet, és onnantól fogva, mint egy egykori Ákos rajongó, ültem kíváncsian, hogy na ebből mi lesz. Tudjátok, talán már annyira ismertek, hogy azért nem szívesen ontom a túl pozitív vagy túl negatív jelzőket ezen a csatornán. Nyilván mindig elmondom a véleményemet, de megbántani vagy felmagasztani senkit nem szeretnék, nem gondolom, hogy bármelyik is jó lenne, de a lényeg az, hogy ezt az összekapálást ebből az anyagmennyiségből olyan mesterien oldották meg a készítők, hogy én csak lestem. Kapott az egész egy olyan tempót, egy olyan lüktetést, hogy hiába egy portréfilmről van szó, ahol nagyjából emberek beszélnek, legfőképp Ákos, mégis lett az egésznek egy olyan narratívája, egy olyan tempója, egy olyan lüktetése, hogy egy másodpercig nem éreztem azt, hogy hú, basszus gyerek, de jó lenne, ha már vége lenne. Most mondanám, hogy nagyon jól szórakoztam, meg mondanám, hogy nagyon jól szórakoztunk Edittel, de ez nem írja le azt, amit ez a film ad. Tehát a leginkább úgy tudom elmondani, hogy amikor vége volt ennek a technikai vetítésnek, fölálltunk a székből, még ott a sötét mozi szobában, vagy moziteremben, szembefordultam a rendezővel, és kérdezte, hogy na? És csak annyit tudtam mondani, ez volt az első őszinte mondat, ami így összekapálódott a fejemből, hogy én azt hittem, hogy én Ákos fan voltam. De rá kellett jönnöm, hogy ez nem múlt el. Lehet, hogy ki fogtok röhögni, sőt, gondolom, hogy sokan kiröhögtek ott a számítógépek vagy a mobiltelefonok képernyője előtt. Én végigkönnyeztem a 90%-át a filmnek. Mert annyira őszinte lett, annyira bemegy átmegy azon a határon, amin Ákos nem nagyon engedett eddig át minket. Kiderülnek például egy sor a zenéből, hogy mit jelent. Mármint, hogy mit jelent, hogy neki mit jelent, miért azt írta, az ő életében mi volt. És amikor ezekkel szembesülsz, és így azt a mindenit. Nagyon tetszett az, hogy nem magasztalta föl a film Ákost, hanem mint embert mutatta be, és egy embernek két ismérve van, vannak jó, és vannak rossz oldalai is. Ami még fontos, ugye az eleje felvetést, hogy leüssem, hogy jelenik meg a politika. Gyerekek, ebben nincs aktuál politika. Ja, egyébként Edith is végigkönnyezte az egészet, tehát mind a ketten azon gondolkoztunk itt az 1 óra környékén, mi akkor néztük, hogy baromi kellemetlen lesz, amikor fölkapcsolják a lámpát, föl kell állni, és így ki kell menni innen, és mind a ketten úgy kisírt szemekkel, mint hogyha nem tudom én, mit kellett volna végignéznünk. De ez egy olyan lelki utazás volt nekem elsősorban, de Edithnek is, aki nem volt akkor Ákos rajongó, hogy rá kellett jöjjek, hogy Ákos szerintem még mindig zseni. Tehát, hogy én most nem követem már ugye a zenéit, koncertjeit, régen iszonyatosan benne voltam ezekben, valószínűleg nem leszek már, tehát fiatalabb nem leszek, meg sajnos nincsen rá időm,
de hogy előkeresem a régi Ákos CD-imet, meg a CD lejátszómat, az egészen biztos. Annyira felszabadító volt egy olyan embert látni, beszélni, akit én korábban azért tiszteltem, átfogalmazom, akit azért tisztelek, mert a saját elveit tűzön vizen keresztül képviseli. Akkor is, hogyha az éppen felül az aktuális politikai trendekre, akkor is, hogyha totál ellene megy, akkor is, hogyha elbukik ezáltal egy óriási támogatót egy koncert előtt, akkor is, hogyha rengeteg támogatást kap. A világ változik Ákos alatt, Ákosnak a gondolatai azok stabilan, kőkeményen ugyanazok. Ezt nyilván lehet szeretni, lehet nem szeretni, én nagyon szeretem. Ha ilyen minőségű filmek készülnének, akkor higgyétek el nekem, hogy előbb-utóbb át tudna menni a magyar filmgyártás piaci alapúba. Ha szereted Ákost, ha volt közöd valaha Ákoshoz egy-egy zenéje kapcsán, egy-egy koncert, egy album, egy verses kötet, egy novella, bármi kapcsán, ha Ákoshoz valamiféle kapcsolódásod volt, én ajánlom, hogy menj el. Technikailag jó lett, olyan képi és hanghatások vannak benne, ami nem volt korábban a magyar portréfilmekre, egyáltalán nem volt jellemző. Egyszerűen izgalmas. Izgalmas, és mellette mélyen meg tud érinteni. És nem gondoltam, gyerekek, nem régen voltam 45 éves, nem vagyok hülye, higgyétek el nekem, nem vagyok hülye. Elmegyek egy portréfilmre, azt ott zokogok. Vannak benne koncertjelenetek, de dramaturgiai jelentéssel. Tehát olyan tűpontos nittek, tűpontos helyen, tűpontos vágásokkal, hogy én tehát ez egy olyan next level, gyerekek, amit tényleg szerintem tanítani kellene, hogy lehet ezt így csinálni. Én még egyszer nagyon szépen köszönöm az alkotóknak, hogy megnézhettük, és elmondhattam a véleményemet itt nektek exkluzív módon, mert hogy most még sehol máshol nem hallhattok erről a filmről, csak itt. Lesz még szó Ákos filmről, erről az Ákos filmről, nem sokára, úgyhogy ha érdekel a téma, vagy szeretnél bosszankodni, mert totál más gondolsz a filmről, akkor is iratkozz fel a csatornára, és várd itt a következő videókat, az elkövetkezendő időszakban fogok még érkezni a témával. Úgyhogy köszönöm szépen nektek is, hogy megnéztétek ezt a videót. Menjetek el a moziba, adjatok egy esélyt az Ákos filmnek, és vigyetek magatokkal zsepit. Mármint, hogy azért, mert sírni fogtok. Ha olyan hülyék vagytok, mint én. Köszi! Hamarosan találkozunk. Szevasztok! Streaming és sorozat, film vagy mozi, szánalmasan amatőr vagy éppen vérprofi. Ha nem éred be annyival, amit vetít a filmipar, itt az aranyjegyed, hisz a real talkot nézed.